Sziasztok, itt vagyunk Firenzében. Ez a Basilica di Santa Maria Novella. Hamarosan bejutunk a templomba. A templomot 390-ben alapították, homlokzatának belső része már Michelangelo műve. Ez a Szent Lőrinc temploma, Mediciek fő temetkezési helye, 300-ba építették, és mindenképpen érdemes kivárni a sort és bemenni. Nagyon sokféle színű márványból és gránitból maga a belső résznek a padlója is már egy igazi remek mű és műalkotás, a kupolának a tetejét pedig Michelangelo festette. Rengeteg ereklye is van benne. Itt vagyunk a Dóm téren. A nyolcszögű épület, ez a Szent János keresztelő kápolna. Eredetileg ez volt Firenze székesegyháza, és utána később lett a firenzei dóm az. 1294-ben alapították. 1357-ben bővítették. Kupolája 40 méter meghaladó fesztávolságú, és kettős helyi kolostor volt az a temelkedő. Bejutottunk Szent János keresztelő kápolnájába. Michelangelo szerint megérdemelni, hogy ez legyen a mennyország kapuja. 84,5 méter magas aranytorony márványberakások torszú során. Itt van a Leonardo da Vinci múzeum. Itt vagyunk a Leonardo da Vinci múzeumban. Az eszközöket ki lehet próbálni, úgyhogy a gyerekek tök jól játszanak valami ilyen felé. Tudira a nőknek találta ki, mert mindenhol tükör van. Bejutottunk a Firenzei Egyetem botanikus kertjébe. Akkor a nagy citrom, a jó göcsörtös. Ez a köztársaság tér. A Piazza della Signora. A Neptun kút. Ez pedig első Cosimulo. Ez
Ez a Palazzo Vecchio, ami ma a Városháza a torna, 94 méter magas. Van a világhírű Uffizi galériának a bejárata. Ez a Piti tér, és a Piti palota. Piti palota 1458-ban épült. Eredetileg a Medici családtól vásárolták meg a 16. században. Jelenleg többféle múzeum található itt, több mint 500 festménnyel a reneszánsz stílusban. Van itt ezüstmúzeum, porcelánmúzeum, ruhák is vannak itt, és mögötte pedig a Boboli kert van. Itt volt a kosztümmúzeum, rengeteg ruha és kalap volt benne. A csajoknak ez biztos tök jó. A belépőben benne van a Porcelán Múzeum is. Non sa che ci sta, ah, chiusa, perché ci può essere l'acqua.